Sziasztok, itt Speed, és itt van velem a legjobb barátom, Gyahuja, akivel nagyon jó barátok vagyunk, és folyamatosan együtt jövünk, és nem sokára elkezdünk egy Siriushoz hasonló dzsungel Minecraftos sorozatot, ami nagyon fog nektek tetszeni. Na igen, és akkor tudjuk, hogy ez nagyon be fog futni, és mindenki imádni fogja. És hát, szia, anya, most ne gyere be, kut legyen már! Anya! Anya, gyerek én! Na, bocsi, jó, bejött az anyukám! Na, igen, és akkor, hoppá, meghaltam. Mindegy, vágás. Jól van, visszajöttem. És azt akarom mondani, hogy a jogskásnál is híreszebbek leszünk majd együtt, és ha szeretnétek jelentkezni a videóba, akkor csak szóljatok nekem, mert én nagyon-nagyon jó videókat csinálok meg, én is, meg én is, meg ennyi egy volna ez a videó. Tudjuk, hogy ebből a videóból ez lesz a leghíresebb videó a YouTube-on. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok! Hogyan kell lekapcsolni a férszed? Apa! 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 Megmondolok anyának! Apa! Basz rá az F4-re, fiam! Jó van, akkor ne beszélj velem!